Politikai tisztogatásba kezdett a pontakormány a tanfelügyelőségek keretében is. Legújabb akciója során 30 fő tanfelügyelőt menesz tisztségéből. Az oktatási tárca minisztériumi rendelettel a tervezett 30-ból 24 fő tanfelügyelőt hívott vissza eddig a tisztségből, a 24 fő tanfelügyelő közül 13 beadta lemondását, 11-et pedig leváltottak, a fő tanfelügyelő helyettesek közül 21 személyt hívtak vissza. Hargita megye fő tanfelügyelője még mindig nem értesült arról, hogy maradhat vagy távoznia kell az általa vezetett intézmény éléről, bár meglátása szerint a döntést már meghozták, csak a megfelelő pillanatra várnak annak közlésével. Mai napig mi nem tudunk semmit, lehetetlen helyzet van, amelyben nem tudjuk, hogy akkor maradjunk, nem maradjunk, adjuk át a stafétát, ne adjuk át a stafétát, kezdődik az érettség is, és egyelőre nagy a csend. Hát az én véleményem az az, hogy meg vagy győződve, hogy bizonyos döntések meg vannak hozva, csak kivárják a kellő pillanatot annak érvényberéptetése érdekében. Liviu Pop megbízott oktatási miniszter kijelentette, apolitikussá akarják tenni ezeket a funkciókat, ezért augusztus 22-től komoly versenyvizsgákat szerveznek a tisztségek betöltésére. Elmondása szerint teszik ezt annak érdekébe, hogy ne politikai alapon történhessenek a kinevezések. A tisztségekért kiírt versenyvizsgára augusztus 20-a és 27-e között kerül sor, a végleges eredményeket pedig szeptember 15-én függesztik ki. Egyébként a jelenlegi helyzet hasonlít a 2009-es eseményekhez, akkor is politikai, illetve etnikai alapon váltottak le intézményvezetőket.